Sziasztok! Folytatódik a Kulisszák mögött sorozatom következő epizódja, de most egy nagyon különleges része készültem nektek. A hátteremben talán az is kiderül már számotokra, hogy nem is vagyok Budapesten, ugyanis ma ellátogatok ide Etyekre, a Rókusfalvi fogadóhoz. De hogy egy kicsit bevezessem, hogy miért is jöttem ide, mert az egész Kulisszák mögött sorozatot úgy indítottam el, hogy bekukkantunk az ázsiai konyhában, mesélek nektek azokról az alapanyagokról, amikről talán korábban nem hallottatok, és egy olyan receptet tanuljunk együtt, ami talán nektek egy kicsit egzotikus, de mégis érdekességképpen meg tudjátok a saját otthonotokban is főzni. Na de viszont, nincs ilyen, hogy de viszont, nyelvtanilag. De az a gondolat támad fel bennem, hogy míg ti nagyon szépen elkezditek megtanulni az érdekesebbnél érdekesebb ázsiai recepteket, én még mindig egy helyben állok, és nem tudom, hogy hogyan kell a jó kis magyar recepteket megfőzni. Ezért megbeszélve az operatőrömmel arra gondoltam, hogy mi lenne, hogyha eljönnék egy magyarosabb étterembe, és ezáltal nem csak ti, de én is tanulnék valami újat. A Rókusfalvi fogadó a birtok után 2002-ben nyitotta meg az ajtaját a nagy közönség előtt, és szerintem nem túlzás azt mondani, hogy azóta is Etyek egyik kiemelt gyöngyszeme. A fogadó után azóta most már kialakult egy kis panzió része, és nemrégiben megnyílt a Borhotel is. Ezért, hogyha Etyekre látogattok, nem csak enni lehet, szállásolni is, és természetesen a híres etyeki borokat is meg tudjátok kóstolni. Na de elég is legyen a dumálásból, menjünk is hátra a konyhába, ahol is elkezdhetjük a recept, a fogás készítését. Ja, nem is beszéltem még, hogy mit fogunk készíteni. Szalontüdő. Szia! Sziasztok! Megjöttünk. Séf úr! Én leszek a mai nap az ön tanonca. Köszönöm a mesterséget. Hogy itt vagy velem, köszönöm szépen. Szóval már elárultam a nézőknek, hogy mit fogunk ma csinálni, de az egy dolog, hogy elárultam nekik, de fogalmam sincs, hogy mi ez. A szalontüdő. Elárulod először nekem, hogy ez tényleg egy egész darab tüdő, amiről beszélünk? Így van, ez egy sertéstüdőből, sertésszívből és nyelvből készült egy tálétel, amit ma el fogunk készíteni. Ilyet lehet magyar hentesnél kapni? Viszonylag nehéz beszerezni, de mi megtaláltuk azt a hentest, akitől ezt meg tudjuk vásárolni, úgyhogy ez tényleg nagy kincsnek számít ma már. És mindig sertéstüdőből szokott lenni, vagy más állattüdejét Készítik borjúból is, mi itt sertésből készítjük. Ez nagyon jó, mert ugye, amikor beszélgettünk a receptről, és végignéztem az étlapot, és számomra azért ez kiugró volt, hogy jó, ez nekem nagyon kínai, hogy ez milyen fogás, de hogy ez a szalontüdő, és állandó jelleggel fönn van az étlapotokon? Így van, nagyon régóta megtalálta az étlapunkon, és ahogy mondtad, tényleg egyre kevesebb helyen lehet ezzel az étellel találkozni, de mi ragaszkodunk hozzá, és nagyon sok vendég is érkezik konkrétan ezen étel miatt hozzánk. És milyen körettel szokták ezt tenni? Ezt szalvétagombóccal tálaljuk, de lehet maceszgombóc. Szalvétagombóc. Igen. Ez így háromszöges gombóc lesz, vagy ugye összehajtogat? Mi itt az étteremben alapból pirított kenyérkocka található benne, tej és vaj keveréke, pirított vöröshagyma, petrezselyem, és tojással van lazítva a végén, és ki van gőzölve a sütőben. Jó, most még nem tudom elképzelni, hogy fog ez kinézni, de ez az izgalmas ebben az epizódban, hogy elárultam a nézőknek, hogy végre nem csak ők tanulnak, hanem én is tudok egy új dolgot tanulni. Annyit még elárulok, hogy nagyon pontosak legyünk, és el tudjam árulni, ellopni a titkodat. Én hoztam egy kis mérleget is magammal, szóval valamikor lehet, hogy leállítalak és méregetek, előre is elnézés ezért, de hát muszáj a titkodat szépen leírnom. Jó, rendben, most az egyszer. Jó, oké. Kesztyűt felhúztam, mehet is az első lépés. Gondolom ez nem olyan egyszerűen csak beledobjuk valahova és kész.
Abba a fazékba fogjuk megabálni, kis vöröshagymával, babérlevéllel, fokhagymával, petrezselyemmel, sóval és borssal. Na, kukkantok is. Ez összesen, ez 4 darab babérlevél, hogy pontosak legyünk, és petrezselyem. Igen. 25-26 g, fokhagyma 60 g, vörös hagyma pedig 150 g. Bocsánat, kimaradt egy, 180 g. Mennyi nyelv és tüdőről beszélünk? 1 kilogramm. 1 kiló szív, 1 kiló nyelv és 1 kiló tüdőről beszélünk. Szív is van benne. Így megnézhetem? Van, igen. Persze. Akár bele is pakolhatod, hogyha... Igen. Megint az van, hogy mintha én főztem volna. Ez a tüdő. Így van, azt szoktuk alulra tenni, mert elég sok levegő van benne, így is fel fog jönni a tetejére, de le fogjuk fedni, és akkor szépen meg tudjuk abálni. Ez elég friss, vagy ez nagyon jó friss alapanyag. Mert gondolom azért fontos, hogy így fagyasztottan nem szokták, nem? Hát nem? lehet fagyasztva is, de mi mindig frisset használunk. Jó, akkor ez mind a tüdő. Az mind a tüdő, mind az aljára pakolom. Az egy negyed. Jó nagy szíve van a felvágtuk, és a vért azt ki kell mosni belőle, mert... Igen, mert az ázsiai leves alaplégben is ugye úgy mondjuk, hogy a vérnek van egy ilyen mellékíze. Igen, meg csúnyán meg is színezi a levet. Igen. Ilyen fekete lesz. Igen, mert sok csontos, húsos csontos alaplénél az első főzésnél ki is öntjük a levét az alaplén. Leforrázzátok gyakorlatilag. Igen. És akkor nyelv. Így van. Nyelv. 1 kiló. Így van. Szuper, igen. jó. És beletesszük. Felengedjük annyi vízzel, hogy ellepje. Közben teszünk bele egy kis sót, őrölt fekete borsot. Szóval 2 teáskanálnyi fekete bors, és szerintem az egy ilyen 2 evőkanál só volt benne. Így van. És akkor most ezt felforraljuk, és utána lefedjük? Le kell fedni? Hát én már most az elején le is fedem, mert könnyebben fel is fog forni, meg gyorsabban elindul a folyamat. Látod, a tüdő az már fel is jött a tetejére, ami nincs víz alatt, az így a fedővel könnyebben el fog készülni. Jó. Lefedjük, és utána, ha felforra, akkor kell kisebb lángra kapcsolni? Persze, mert ki fog futni, azért ez belsőséges, rengeteg hab fog képződni, sok fehérje kicsapódik. Le kell habozni, mint a csontleves? Le lehet, igen. De úgyse az alaplevét isszuk végül is, ahogy esszük. A mártáshoz használjuk. Ja, értem. Jó, szóval le kell habozni, és akkor mennyi idő kell neki az abáláshoz? Hát a szív az legalább, a tüdő fog legelőször elkészülni, az egy olyan 1-1,5 óra alatt elkészül. Az a leggyorsabb? Igen. Oké, jó. Utána a nyelv, az is nagyjából 1,5 óra alatt elkészül, és a szívnek azért kell egy olyan 2-3 óra. Most lefettük, meg is van ez a lépés, addig lehet szalvétagombócot csinálni? Így van, addig áttérünk a szalvétagombóc készítésére. Jó, oké. És akkor visszatérünk 2,5 óra múlva a szív miatt. De várjál, ki is veszed a többieket? Igen, szépen, ahogy elkészül, mindent kiveszek. Ez fontos. De előtte, a 1,5 óránál már kiveszed a többi alapanyagot? A nyelv meg a tüdő? Így van, ahogy megfő, én azt kiveszem. És akkor csak a szív marad a legvégén? Így van, a legvégén a szív marad, mert különben szétfőnének. Fontos kérdés, jó. Jöhet is a szalvéta gombot, ha jól mondom. Jó. De még mielőtt belevágsz, azért megnézem, hogy pontosan mennyi ez. Sima kenyérkocka? Fehér kenyérkocka, megpirítva, igen. Ezt gondolom saját, nem bolti. Így van, persze. 150 g. És akkor ehhez mi kerül most? Ehhez kerül a tej, az összemelegített tej és vaj keveréke. Jó. Ezzel összeforgatjuk. Nagyjából milyen arányban van a tej meg a vajnak az aránya? 750 ml tejhez 250 g vajat adunk. És akkor szépen felszívja, gondolom, kenyérmorzsa, vagy morzsa, a kenyérkocka ezt a... Azért kell folyamatosan kevergetni, hogy az alján lévők azok ne ázzanak szét. Szóval nem is az a lényeg, hogy ilyen teljesen ilyen nem. szottyat... Hát mozaikosnak kell maradnia. Igen. Mozaikos, tetszik ez a szó. Egy kis kulisszatitok, hogy ti tejet használtok? Vagy mindegy. Igazából az teljesen mindegy. Hivatalos azt mondjuk, hogy ajánljuk az egyeki tejet. Így van, igen. Közben hozzárakjuk a pirított vöröshagymát. Jó, akkor ezt is visszanullázom. Ez nagyjából egy olyan félfej vöröshagyma, és egy 2 evőkanálnyi petrezselyemzöld. Jó, és olajon pirítva. Így van, jó, igen. Szuper. És így 40 g. Jó, és akkor ad egy ilyen kis
hagymásabb, krémesebb ízvilágot. Így van. Aha. Hát a vaj is segít ebben, ugye? Aha. Az a baj, hogy ezt már így megenném, masinan. Tegyük hozzá a tojás sárgáját. Jó, ez 4 darab tojás, 4 darab ugye? tojásnak a sárgája, így van. Tojás fogja összefogni az egész gombócot. Egy nagyobb csipet só, kicsit kisebb csipet bor. Bors, őrölt fekete bor. Így van, igen. Akkor a végén lazítjuk a tojásfehérje habbal. Aha, ez egy ilyen kemény, félkeményre vert Hát félkeményre, így van, jó. igen. Szóval nem olyan fajta, hogy megemelem a fejem. Nem, ez a fejeden köt neki. Jó, oké. De most olyan, mintha egy tortát sütnénk. Igen, nem, egy kispoltát tényleg végén a tojásfehérje. Már vigyázunk a habra. Aha, ja, hogy itt most már nem Hát szabad óvatosan, durván. igen. Aha. Szóval ez a, úgymond szerintem a legpraktikásabb része, nem a dolognak? Hát számomra. Itt figyelni kell egy picit, kell egy kis kézügyesség hozzá, de könnyen meg lehet tanulni. De hogyha otthon készíteném el, és nem tudnám ezt megcsinálni, akkor lehet ez egyből valami gombóc formában is csinálni? Igen, kézzel lehet formázni belőle gombócokat is, és ugye mivel mi most itt sütőben fogjuk gőzölni, de otthon így van, aha. így van, tehát nem főzni fogjuk, hanem sütőben fogjuk gőzölni. Ezáltal otthon ugye általában nincs az embernek lehetősége arra, hogy sütőben gőzölje, úgyhogy vízben ki lehet főzni. Ja, csak sima főzés is lehet. Aha. Így van, sós vízben ezt ki lehet főzni. Picit megmozgatjuk itt a tetején lévő tüdőket, és ami hab keletkezett, azt leszedjük róla. Ez rengeteg fehérje, meg egy kis vér, ami még kicsapódik. Ez csak csúnyítja az apalevünket. Aha. Nagyon jó illat van. Igen. Imádom a főzésnél az illatokat, mert már de ez a baj, hogy amikor az ember főz, nem tudom, te így vagy-e vele, hogy jól laksz az illatoktól, és utána főzöl egy nagyon nagy asztalni, ha otthon főzöl, gondolom, hogy utána nehéz leülni a vendégekkel együtt. Igen, tényleg, akkor eltelítődik az ember tőle. Most kerül be a gőzsütőbe 100 fokon, 100%-os gőzzel, 45 percig. Wow! Mondjuk üzemi gőzölőben, mivel ilyen hermetikusan le van zárva, gondolom sokkal nagyobb hatékonysággal megvan, de ha otthon csinálják, gondolom ez a 45 perctől 60 percig nem attól függ, hát nem? Igen, figyelni kell, de mondjuk, hogyha otthon vízbe főzik ki, ott az megint más, mert mindenhol körbejárja, és szerintem ott még gyorsabban is elkészül, hogyha konkrétan direktbe vízbe főzzük ki. Igen. Mondjuk én is inkább gőzpárti vagyok, mert én azt hiszem, hogy ha vízzel érintkezik, kicsit veszít a saját ízéből is, meg a tápértékéből. Ezért is. Fontos, hogy megfelelő mennyiségű só kerüljön otthon a főzővízbe. Hogy ne magából az ételből oldódjon ki, hanem az ott kiegyenlítse egymást. Aha, szuper! Jó, akkor ennyit kell csinálni, és utána készen is vagyunk a vajas pirítás előtt, nem? Így van, utána annyi, hogy meg kell várni, még kihűl, hogy szeletelhető legyen, mert ez elég light lesz. Egy picit várni kell vele, hogy meghűljön, fel fogjuk szeletelni, és vajon megpirítjuk, úgy fogjuk tálalni. Nagyot ugrottunk most időben. Eltelt a 2,5 óra, közben a szalvéta gombócunk is kigőzölődött, most hűl, de visszatérünk a szalontüdőre, amihez is készíteni fogunk. Milyen jó, hogy többes számban beszélek, ha észrevettétek? Én is készítem. Na az a lényeg, hogy visszatértünk a szalontüdőre, ahol is az abáló alapléből csinálunk egy jó kis mártást, és ez képezi az egytál ételünknek az alapját, amiben bele fogjuk forgatni a leabált, van ilyen szó? Megabált és felszeletelt belsőségeket, de megállítottam előbb a Márkot, mert hogy láttam ám, hogy nincsen kimérve, ezért gyorsan lenullázom és megnézem a receptet. 150 g vöröshagyma, sárgarépa, fehérrépa és zeller. Nagyjából 1-1-1 arányban van 110 g,
Dijon-i mustár 100 g, és sima mustár 190 g. És menjünk át a tűzhelyhez. És akkor ezt teljesen fel fogjuk használni szerinted? Vagy később meglátjuk? Szerintem 800-al indulunk, aztán megnézzük. Szerintem azt szinte el fogjuk használni. Egy kis olajat teszünk, akkor a gyökérzöldségeket kezdjük el pirítani, kevés cukorral. Aha, ilyen kis karamellizálás. Igen. Aha. Úgyis a végén be fogjuk állítani Igen. a savasságát, édességét. Ez egy ilyen egyevő kanálnyi cukor volt, de az, aki kitalálta ezt a mártást, hogy gondolta, hogy egy belsőségekkel teli ételhez kell egy olyan alapmártás, amiben pont ezek a gyökérzöldségek is kellenek. Nem tudom, lehet, hogy azért van ez az egész, én gondoltam már rá, mert a belsőségnek van egy olyan íze azért, ami nem mindenkinek megfelelő, és akkor van ez az intenzív, savas, kicsit édeskés, mustáros, tejszínes mártás, ami egy tök jó irányba viszi el szerintem, és tök jól kiegyenlítik egymást, igen. De ez a szalontüdő egy régi recept, nem? Hogy ez nem egy új trendi... Ez egy nagyon régi recept szerintem, és ez tényleg abból az időből származik, amikor még otthon felnevelték a disznót, és minden porcikáját felhasználták gyakorlatilag. Igen. És hát több esetőség van arra, hogy ez honnan származik. Elvileg a legelfogadottabb az az, hogy Erdélyből, Nagyszalontáról származik ez az étel. Mondom, mi ez a szalon? Mondom, csak közben lerövidült, ugye a tüdő az egyértelmű, hogy szalon tüdő, és akkor Nagyszalonta. De jó! Úgyhogy elég érdekes tényleg. Hozzáadjuk a hagymát. Aha. Az is majd ad még egy kis extra édes ízt. Hát magyar konyha és a hagyma az, a borsó meg a héja. Igen. Borsot is tehetünk hozzá. Szóval nagyjából sima mustárnak a felét használtuk fel, és akkor így majdnem a kicsivel több, mint a felét a Dijonina. De akkor nem marad meg végeredményképpen az a nagyon ilyen tormás csípősége. Nem, egyáltalán az nem lesz kiérezhető a végén. A tejtermék az segíteni fog ebben, hogy kiegészítsék egymást, és nem pedig ne legyen tolakodó. Hozzáadjuk a abalevet. Jó, akkor az egész 800 millit felhasználjuk, jó? Gyakorlatilag most addig kell főzni ezt az egészet, amíg készre nem főnek a zöldségek. Mivel apróra vágtuk, ez viszonylag gyorsan meg fog történni, és utána le fogjuk turmixolni az egészet, hogy egy egynemű, homogén mártást kapjunk. Szóval akkor egyáltalán ilyen darabos zöldséget nem fogunk érezni a mártásban? Nem, a zöldségeket igazából csak az íze miatt főzzük bele, és mivel le fogjuk turmixolni, tök jól fogja sűríteni nekünk a mártásunkat. Igen. Ja, és akkor turmixolás után kicsit le kell hűteni, és utána kerülnek bele még tejtermékek, meg látom, jó sok fűszer még azért belekerül. Igen, a végén, azok a zöld fűszerek a végén tálalás előtt fognak az összemelegítésnél belekerülni, hogy frissítsük az ételünket, és gyakorlatilag egy habarást fog kapni, miután le lesz turmixolva. Tehát még egyszer fel fogjuk forralni. Jó, szuper. Most jön egy habarás, de habarás a szó szerint azt jelenti, hogy igazából keverünk össze valami. A habarás sok minden lehet, nem? Hát igen, gyakorlatilag bele fogjuk tenni hőkiegyenlítéssel ezt a habarást, ami tejfölből, tejszínből és lisztből áll. Aha. Előbb megmértem, hogy nagyjából egy ilyen 1 deci víz van benne, hideg víz, és 25 g liszt, és 190 g tejföl, és körülbelül 2,5 deci, nem körülbelül, megmértem, 2,5 deci tejszín. Először a hideg vízben csómentesre elkeverjük a lisztet. Megkérhetlek esetleg arra, hogy szedsz ebbe egy 2-3 merőkanálnyit? Köszönöm. Én meg közben kevergetem. Aha. Ja, és akkor így érjük el, hogy kicsit... Így van. Tehát gyakorlatilag felmelegítjük a habarásunkat. Folyamatos kevergetés mellett. Aha. Ja, azzal? Ezzel igen, jó, habverővel. Behabarjuk a szalontüdőmártást. Csak hogy túl sűrű, akkor még az abáló vízből lehet egy picit még Persze, be tudjuk állítani a végső sűrűségét, így van, de igen. Akkor majd úgy is látni fogjuk, de hogy milyen sűrűnek kell lennie? Inkább ilyen kis leveseses, vagy inkább ilyen főzelékesesebb állagú? Hát valahol a kettő között. Én azt szoktam mondani, hogy ilyen bevonó képes legyen. Szerintem az nem jó, hogyha megáll benne a kanál, mert nyilván akkor rengeteg liszt van benne, amire nincsen szükség.
de olyan szépen vonja be a belsőségeket, a felszeretett belsőségeket. Ja, értem. De viszont kanalazható legyen. Aha. Hát elkevertük csomómentesre a lisztet, úgyhogy... Nagyon jó. Felforraljuk, egy 5-10 percig forr, hogy a liszt az megfőjön, és kész is. Jó. Vagyis hát nincs kész, mert a végén be fogjuk állítani még a savasságát. Én igazából egy kis citromlével, csemegúborka levével és kapribogyó levével. Ja, de ez össze van keverve? Így van, ez össze van keverve egy arányban. Szuper. Így van. Egy picit kóstolhatok belőle? Persze. Ez elég intenzív, ez savas. De finom amúgy. Finom, igen. Ez enyhében savanyú, mint a kapribogyónak a levét érzem. Mert én a citromlevét is szeretem nagyon iszogatni, de nagyon jó. És itt is fontos, hogy folyamatosan kevergessük, mert a sav az ki tudja csapni ugyanúgy a tejterméket. Ja, kevergetés mellett adjuk hozzá, hogyha szeretnénk, hogy ilyen szép, homogén, sima legyen a váltásunk. Most a mennyiség, amit a végén receptbe beleírok, az egy elég nagy adag, ilyen 8-10 adagnak is elegendő. Most 3 evőkanálnyi savanyú levet raktunk, azért egybe fogom ezt a 3 levet, savanyú levet tettünk bele, de a mai kóstoláshoz szerintem most csak 3 adagit fogunk kimérni, és mindjárt visszatérünk erre, kicsit forjon. Menjünk vissza a szalvéta gombóchoz, mert jön a befejező lépés, mert lehűlt közben. Megpirítjuk a szalvéta gombócokat, olajon szoktam elkezdeni pirítani, elkerülve azt, hogy megégjen a vaj. Tehát a vajkockát azt csak a végén dobom hozzá, és azzal csak így átfuttatom. Értem, jó. Most következik a szalontüdőnek a befejezési folyamata. Ugye kimértük nem alaplevünket, a mártásunkat 3 adagra, és ehhez fogunk még belekeverni, ez mennyi volt? El is felejtettem. 15 g újhagymát, egy 6 g petrezselymet, ezek mind nagyon finomra vannak vágva, kapribogyó, föld darabolt kapribogyó, 55 g, és csemegeuborka földarabolva, 55 g, és végezetül pedig mindjárt a kapribogyó 20 g, és a szalontüdőből, amit ugye órákon keresztül abálva volt, a tüdő, a nyelv és a szívet ilyen szép, fogyaszthatóbb csíkokra lettek vágva, és ez most 3 adag a fogadó szerint, szóval ha otthon főzitek, annyit esztek, amennyit szeretnétek, de hogy a recept kedvéért ez a 3 adag összesen 480 g. Hát séf úr, nagyon szépen köszönöm a mai élményt és a tanítást, nagyon-nagyon sok új információt tanultam, remélem, hogy ti is. Ha most megbocsátasz, megyek és megeszem ezt. Jó étvágyat kívánok, remélem ízleni fog. Köszönöm, remélem finom lesz. Szia, jó étvágyat! Köszönöm! Szia! Hú, azért hazudnék, ha azt mondanám, hogy nem fáradtam el, pedig nem én csináltam a munka kemény részét. Inkább az van bennem, hogy már nagyon-nagyon szerettem volna megkóstolni. Előbb már láthattátok, hogy tálalás után mennyire gyönyörű fogást kaptunk így a végére, főleg ahhoz képest, ahonnan elindultunk. De most először elkezdeném ezzel a szalvéta gombóccal érezni enyhén a hagymáknak az illatát és a vaj. Hát most ugye, mivel be lett vonva a vajban, nagyon intenzív a vajas illat. Kapott
A pirítás során egy pici roppanosságot, a héja, viszont belseje nagyon olvadozós, de nem ez a hogy is mondjam, ez a áztatott kenyeres ízvilág, van egy tartása, még egyet kóstolok, és abszolút a kenyér és a hagymának az egyensúlya tökéletes. Na de lássuk a főszereplőnket. Úristen, milyen puha. Most nem tudom, hogy pontosan a tüdőt vagy a szívet kóstoltam, biztosan a nyelv, mert nagyon-nagyon-nagyon puha volt, szerintem pont a tüdőrészt kóstoltam. Feljött nekem egy gyerekkori élményem, mert ugyanis Pekingben van egy ilyen belsőségleves, amit talán felzabáltuk Peking részben is elfogyasztottam egy ilyen levesben, belsőségekkel, és ott ugyanez a textúra, teljesen más ízvilág, teljesen ugyanez a textúra, most nagyon visszahozta az én gyerekkoromat is, de csodálatos, nagyon-nagyon érezni a szósznak a savasságát, de mégsem savanyú, és most hogy írjam le, ha tudjátok, hogy milyen a belsőségeknek a naturális kifőtt íze, abszolút semmit nem lehet érezni belőle, hogy nagyon ilyen furcsa belsőség ízvilága lenne. Ha tényleg nem veszed figyelembe, hogy ez egy belsőség, egy finom húsos ételről beszélünk nagyjából. De ezt az egyszerre olvadozós, de mégis puha, ruganyos állagot egyik hús se tudja elérni, és ez a szépség az egészben. Ez most el is fogyott. Valóban a kis csemege uborkáknak a roppanósága is nagyon-nagyon extrát adott az ételnek. Én nagyon elégedett vagyok azzal, amit együtt főztünk Mark Chef-fel. Ígéretemhez híven ide fölírom nektek a teljes receptet, és természetesen, amit említettem nektek, hogy ez egy nagyobb adag, és hogyha otthon meg szeretnétek főzni, akkor kicsit le kell csökkenteni az adagokat arányosan, és természetesen, hogyha a videó után úgy döntenél, hogy nem szeretnél belevágni egy több órás abálás, különböző fűszerek beszerzésében, akkor bármikor el tudtok jönni ide a fogadóba megkóstolni az eredeti fogást, de ha még mindig óckodsz a belsőségektől, az a jó hírem, hogy ezen kívül azért nagyon-nagyon sok egyéb fogás is található a fogadónak az étlapján, amellett, hogy nagyon jó kis boraik is vannak. Gyertek el, én nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, és végig főztétek, végig ettétek velem a videót. Ha még eddig nem tettétek volna, nagyon megköszönöm, hogyha egy feliratkozás, egy lájkot és egy kommentet hagytok a videó alatt, hogy picit felpörgessük az algoritmust. Köszönöm a figyelmet, legközelebb is találkozunk. Sziasztok!